Oh, tudod mi kell? Nincs meg neked, az csak fasik, ez a... Na most akkor mehet az Afrika még? Mehet az Afrika, várjál! Tudod, mit kell csinálni, Zoli? Várjál! Nekem van ilyen tök akaró. Zoza, gyere, lőjek be! Zoza! Kurva életbe. Valami nem volt rendesen beállítva, aztán meg kell beállítani. És most jól van beállítva? Most elmenték. My place! De az, hogy 5 gigát. It's the funky place! Mit csinálsz, Rita? Oké, valami. Jó! Pacintániel? Párhút oroszlán gorilla. Na, akkor mehet megint. Gekko! Restart! Bambuszán, majom kenyér. Afrika 2 most. Kókuszdió. Szalonnák. Mehet? Zoli, Mehet! de nem menj bele a képbe aztán. Oké, és aztán Afrika play. Enter elég egy enter? Nem, oké, és aztán indul. Ha meguntam, hogy mindig itt legyek, majd utazgatok, mert utazni élvezet. De szóba se jöhet Skandinávia, csak a jó meleg Afrika, ott füllett az erotika. Sebuah kata media macam sarika akbi